Sziasztok, Bosa vagyok. A-Fitness stúdióban tartok cross tréninget. Miről is szól a cross training? Cross training általában arról szól, hogy kb. 10 perces állóképesség, kardiojellegű, 5 perc erőnléti, különböző időközönként váltogatjuk ezeket az edzésmódszereket. Itt nagyon jó szálkásítani lehet, nagyon jó állóképességet lehet fejleszteni, és magas kalóriaveszteség van, lehet karcsúsodni. Ajánlom a férfiaknak is, akik testépítéssel foglalkoznak, amikor szálkásítani akarnak, hogy az óra nagyon jelentősen sokat tud javítani a testén. Szeretettel várok mindenkit a A-Fitnessbe, a cross training óráimra.